15-20 olimpiai pont megszerzésére számítok, elsősorban a gyorskorcsolya, tehát a short track szakákban, de én azt gondolom, hogy a műkorcsolya versenyekben, a párosban is van esélyünk olimpiai pontot szerezni. Legutóbb 6-ok voltunk a mostani Tallinni Európa-bajnokságon. Egyébként érmek is, természetesen érmeket szeretnénk nyerni, és mindenképpen legalább egy aranyat. A csapat alapvetően kiutazott, jól van, mindenki negatív, akik pozitív tesztet produkáltak, Liu Shaoang, illetőleg Varnyú Alex, ők itthon edzenek, teljesen jól vannak orvosi felügyelet mellett, nincsen semmilyen tünetük, azt várjuk, hogy a tesztek negatívok legyenek, és akkor mennek a csapat után, tehát ebbe bízunk. Hát a Covid van, tehát ezt tudomásul vesszük. Azt látom, hogy a kínai szervezők mindent megtettek annak érdekében, hogy biztonságos legyen az olimpia. Én nagyon remélem, hogy minden a pályán dől el, és Covid-mentesen fogjuk ünnepelni az olimpiai mozgalomnak ezt az újabb eseményét. Azt nagyon sajnálom, hogy teljes buborékban rendezik az olimpiát, és ezért nem tudunk kimenni.